Sziasztok, jó napot kívánok! Szeretettel, világossággal és boldogsággal, bolondsággal, bolond jósággal köszöntöm minden kedves hallgatómat, nézőmet. Hát ez a démonos téma, ez nem hagy nyugodni. Nem hagy nyugodni, hanem újabb és újabb információk jönnek be. Legutóbb kaptam egy nagyon kedves és nagyon értelmes régi horoszkóp rendelőmtől. Azért mondom, hogy értelmes, de ezt nem így, mint a... Tehát ezt az értelmet én teljesen másképp értem. Tehát spirituálisan értelmes, tehát metafizikailag értelmes, tehát analogikus gondolkozásban, úgymond, ha kell jeleskedni is tudom, kedves volt, rendelőmtől kaptam egy levelet, amelyben ő elmondja, hogy mik voltak az ő megtapasztalásai ezen a téren, és ezt közzé is tettem a Facebookon is, ahol csak tudtam. Ő már eleve úgy írta a leveleket, hogy én szeretné, hogyha ezek segítségével, vagy ezek által mások is információhoz jutnának arról, hogy hogyan is működnek ezek a démonok, illetve hogy lehet, hogy tudott megszabadulni, hogy nem kell semmiféle hókusz-pókusz, nem kell semmiféle pap, nem kell semmiféle, nem, meg lehet őket, hogy én sejtettem is, hogy ez nem létezik. Tehát kívülről levenni valakiről valamit, olyan, mintha elvennéd a betegséget, csak akkor hova viszed, mit csinálsz vele. Tehát az a betegség kialakult valamiért, ugyanazért a dologért, ugye vissza is kell fejlődnie, illetve hogyha azokat a negatív magatartási formákat, tehát azt a perverziót, azt a agresszivitást, azt a intoleranciát, alantas ambíciókat, stb. Elhagyod, akkor a betegség meg kell, hogy múljon. Nem, hogy nincs is meggyógyulás, is, ha így gondolkozunk, csak elmúlás van. Tehát a betegségnek az elmúlása. Tehát helyre jönnek a sejtek maguktól, helyre igazodnak, új sejtek képződnek, azt mind tudjuk, nem tudom, hogy egy másodperc alatt mennyi, és egy perc alatt mennyi, és egy óra alatt mennyi, de mindig új és új sejtek képződnek különböző szerveinkben, és azok az új sejtek már nem a régi negatív minta szerint fognak kialakulni, értjük? Tehát nem azon minta szerint, amely szerint a betegség beállt. Tehát háttérben ott van az energiastruktúrák, a fizikai energiastruktúrák, ugye, vagyis a biológiai, energetikai struktúrák, és aztán vannak az asztrális, a mentális és a spirituális struktúrák. Azok, hogyha helyre jönnek, akkor majd szép lassan a betegségnek is helyre kell jönnie. A betegségnek, a szamánságot már beszélek már, mert unom már ezt a sok magyarázkodást, komolyan mondom. De nincs mit csináljak, mert annyi misztikus csodabogár, annyi ötlet van, hogy hogy lehetne gyógyítani, és annyi segítő ember és segítő szakmas, mit tudom én mi, és az asztrológusok szegények, akiken múlna az egész, ők jósolgatnak, kivel ide nézik, hogy hová, és akkor milyen és milyen fejlődések lesznek, és milyen megtapasztalások, és lassan, és akkor fejlődünk, és felépítjük magunkat, mint ahogy mondják a pszichológusok, és ja Istenem! Ha fel vagy már építve tökéletesen az Úristen által. Nem kell felépíts magad. Békét kell hagyd magadnak, és békét kell hagyjál a világegyetemnek, és mindenkinek, és a karmádat kell feloldanod, ahelyett, hogy hülye ambíciók szerint vezetnéd az életedet, mint az ukrajnai háborúsok, ugye ahhoz, hogy végre az az eredeti terv, az eredeti programozás, ami szerint fel lettél építve az Úristen által már több milliárd éve, az megjelenhessen. Erről van szó, nem arról, hogy te meg kell gyógyuljás, ki kell legyél segítve, nem tudom. Hogy metafizikai értelemben, kérem szépen, tehát van egy ilyen aforizmánk, ami biztos, hogy igaz, hogy egy kóbor kutyán, lényegében egy kóbor kutyán, egy rühös kutyán nem tud segíteni, lényeg szerint, figyelem. Amíg magadon nem segítettél, nem, hogy más embereken, hogy láttam egyszer egy ilyen videó felvételt, hogy vének tanácsos összeült két asztrológus, meg három vagy négy misztikus csodabogár kozmetikus, de köztük volt egy általam nagyon-nagyon értékelt ember is, azt csodálom, hogy hogy került oda, hát Kassai Lajosról van szó, hogy ők megmondják aztán a tutit, hogy kell aztán boldognak lenni, stb. És közben mit csináltak? Bort ittak, kérem szépen.
Az egyik asztrológus az becsületére legyen mondva, az nem jött. De a többi mindig volt rendesen. Tehát kábult, tehát cédült, tehát hamis információt vett magába. Akkor hogy válsz a másik, milyen információt válsz attól az asztrológustól, vagy akármilyen gyógyítótól, vagy mit a jogamestertől, hogyha hiszik. A kábult. Egy kicsi kábulat is már, hogy mondjam, tehát az ember úgy is kábítja magát, ilyen anyagok nélkül is. Tehát a halakkarmás emberek, a nyilaskarmás emberek, mert a Jupiter az uralkodója, ugye, és általában vízjegyű emberek ezek, meg az ikrek persze úgy hűtik magukat, hogy Isten őriz. Na, de még a vízöntő is, jó, az más szempontból, azt majd egyszer el fogom mondani. Na, a lényeg az az, hogy persze, hogy a démonok rá akadnak, vagy ha vannak ilyen külön csak egységnyi démonok. De most egy újabb felvételét láttam Grifászinak és a többieknek, most már a román Grifászinak a román tanítványai nagyon rá vannak erre kapva, és egész ügyes, nagyon ügyesen, és egy kicsit másképpen kezelik a dolgokat, mint Grifászi, de a lényeg ugyanaz, ugye, és a módszer, nagyon sok román tanítója van, és román, hogy mondjam, nyelvű, amiket már a román, ügyes románok le is fordítottak angolra. Mert ugye, akik nem annyira felkapott népek, azok tudnak egy csomó nyelvet, mint a Magyarországon is van, rengeteg, tehát a magyarországiak 3-4-5 nyelvet tudnak, de románok is. A kicsit tanultabbak, ugye. És lefordították ügyesen mind a Grifászinak az üléseit, mind a saját magukét angol nyelvre, és fel van téve, lehet nézni most már a magyaroknak is angolul a YouTube-on. Na most kiderült, kérem, hogy ezek a démonok, nem csak egy démonka van ottan az aurádban, és az befékezkeli magát, mit tudom én, a fejednek, vagy a, mit tudom én, a torkodnak, vagy épp a nemi szervednek a részébe, az aura részébe, egészen az energetikailag elmenően, tehát már fizikai dimenzió szintjén is ott vannak végső soron, ugye, onnan nyerik, és úgy nyerik, és szívják az energiát, hogy olyanok vannak, hogy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sőt több ezer ember, tehát a főbb démonok úgymond, a nagyobb démonok, az több ezer emberbe úgymond részeik berakják az úgynevezett implantátumaikat, nem tudom, valami kis ilyen asztális, mentális kütyük lehetnek, nem tudom, hogy micsodát, és akkor azon keresztül az ők manipulációs szövegeik nyomják, és akkor ezek azt szerint, mint egy parancsra, mint egy hadseregnél, amikor azt mondja a parancsnak, hogy jobbra át, akkor 1000 katona jobbra átot csinál, vagy balra át. Na majdnem így, nem éppen ennyire durván, de valahogy így működnek. Rengeteg ember van, tehát igaza van, milyen Dávid Eichnek, hogyha jól ejtem a nevét, ennek a beszélírónak, hogy rengeteg politikus van ezeknek a fogság hatalmába és befolyása alatt, úgymond, és úgy csinálják. Hát nézzük meg, hát amit a Macronék csinálnak, és Macron meg még mit tudom én melyikek, akik ezt a háborús úszítást itt gyakorolják, az teljesen a démonok vezélik. És olyan is van, hogy ellentétes táborokban levő, tehát látszólag politikailag ellentétes táborokban levő politikusok, meg hadseregparancsnokok, meg mit tudom én kicsodák, de aztán katonák is, róluk is beszélek, ezeknek a befolyása alatt vannak, ugye, mint a, mit tudom én, mint vannak ilyen szerelmi gyűlölködők, ilyen, vagy hódszerelmesek, hogy nem bírnak egymás nélkül lenni, illetve egymás nemi szerve nélkül lenni, ugye, és akkor ugyanaz a démon van a férfiba is, és a nőben is, és akkor vonzák ügyesen egymást. És akkor jó, hogy lenne ebből, de ebből már nem lesz karma oldás, ugye, mert én azt mondtam, hogy a szerelem az a provokáció a karma oldásra, de ez nem az, tehát ez más. Ez arra a provokáció, hogy szerencsétlenkedjenek, és lelki és szellemi és testi szenvedésük folytán negatív energiákat bocsájtsanak ki, amiket ezek szépen elszívnak, és ebből élnek. Aztán még az is kiderült, hogy még vér, még hallottam olyan démon leírást, illetve olyan démonok által megszállt, nem hallottam, láttam, olvastam egy hölgynek a vallomását, aki azt mondja, hogy neki a szexualitása kamasz korában, fiatal korában valamiképpen mindig a vért látott, és vért kívánt, és vért
De volt is egy csomó rajz a démon nőkkel, ilyen gyönyörű szép nőkkel, akiknek ilyen, ilyen erős, hogy hívják ezt, metszőfoguk, hanem tépőfoguk volt. Ugye akkoriban, mikor ő gyermek volt, sok volt az ilyen démonos filmek, persze horrorfilmeket is, mert itt liberálisan aztán azt hiszük, hogy, hogy mindent lehet. Közben akik gyártják ezeket a horrorokat, meg az olyan úgymond akciófilmeket, amelyben kegyetlenkedés van, ezek szintén ezeknek az uralma alatt vannak. Értjük? Tehát akik azt mondják, hogy a mit tudom én, Isten verje meg, vagy nem tudom, hogy mi azt is vagy, hogy kik raknak fel ilyeneket Hát nektek kellett a YouTube-ra, nem a YouTube-ra, mit tudom én, az interneten, TikTokra, meg különböző más helyekre, hát nektek kellett a liberalizmus, nektek kellett az én lányaim is fiatalkorukban, emlékszem, alig tudtam őket visszafogni, hogy amikor elmentek az anyukhoz ezért láthatásra, látogatomban, akkor felraktak egy videót valamelyik ilyen internetre, hogy másonnan jött a hír, úgyhogy nézzem meg, hogy a lányaim ilyen kurva táncot lejtenek az videón, buliznak a dédnagyanyuknak a valamelyik szobájában. Na, és így tovább. Az egyik kék parókát tett fel, másik szemüveget, másik... Ott van a szerelmi, szexuális vágy, ott vannak az egyik közülük ugye mérlegkarmás, stb. Halakarmával vegyülve, tehát, és akkor ott vannak, és ezek manipulálják őket, kérem szépen. És én azt mondom, hogy mikor ráébred a világ erre, akkor majd nem a robotok lesznek, mert azt mondják, hogy a robotok, s a robotok harca fog következni, s a drónok harca, stb. Nem. Az lesz a nehéz harc, és újra fel fog állni az inkvizíció, szerintem. Nem akarok benne részt venni, és egyáltalán én alapvetően úgymond azért vagyok, de láttuk a Covid alatt mi történt, nem? Tehát, hogy diktatúra lesz, kérem szépen, és nem annyira a drónokat, s a robotokat fogják bevetni, és azokat vadászni, hanem azokat az embereket, akik a démonok által nagyobb mértékben vannak uralva, nem tudom, hogy mi lesz majd velük. Hogy elmegy úgy intézetekbe, vagy fegyintézetekbe, gyűjtik, és akkor ott próbálják őket megszabadítani, nem tudom, hogy milyen módszerekkel, ez már a jövő zenéje. Tehát nem annyira a technikás, a tudományon fog itt múlni az emberiség jövője, hanem ezeken a... úgymond a tudattalan investigációkon, és ezek az emberek nem az asztrológusok, hanem ezek, akik ezeket a hipnózisos regressziókat csinálják, ezek lesznek valahol a nagy szakemberek, akik úgymond a még normális vagy egészséges, ha lesz ilyen, politikusoknak úgymond a munkát elvégzik, hogy elmondják, hogy hol vannak ilyen, kinél és milyen csoportosulásokban, és hol vannak ezek. Mondom, olyan van, hogy egy démon, akit így meginterjúoltak, vagy beszéltbe elegyedtek vele, hát azt mondja, hogy nem tudom, hogy honnan Siriusról, hogy honnan jött, és neki még ott sincs parancsolója, és itt kísérletezni, meg megfigyelni az emberiséget, stb., de szabad kezet kapott, és nem tudom hány ezer ember van, nem a zsoldjában, hanem a befolyása alatt, és akkor ezekkel így kísérletezik, hogy kimegy neki a másiknak, és akkor nem csodálkozom, amikor van egy ilyen szakember, az a neve, hogy a Patrióta nevű YouTube csatornán, lehet így mondani, igen, de itt többen, mit tudom én, a Gáti Bence, vagy Apáti Bence, vagy még kik ott nyomják a szöveget. Nagyon jó a leleplező szövegeiket a liberális ezékről, a gendertudományról, meg mindenféléről. Ez meg hadászatban, úgymond specialista, így is mondja magáról, egy jó széles, kemény kötésű alezredes, és azt mondja, hogy hát kérem szépen, ez, hogy Macron bejelentette, hogy azért katonákat fognak küldeni Oroszország ellen, hát már rég küldtek. Illetve nem lehet tudni, hogy küldte valaki, vagy nem küldte, de mennek önkéntesen. Értjük?
És kiderült, hogy nem csak mit tudom én, Németországból, Amerikából, meg honnan mennek oda kalandorok harcolni az oroszok ellen, és ilyen ideológiai meggyőződésből, a genderaktivisták, akik még harcolni is akarnak, ugye, mert gender nem hoz be nekik elég ezért, szexuális élvezetet, hanem túloldalon is, az oroszoknál is, hogy ott is vannak toborozva koreaiak, meg kubaiak, meg mit tudom én, honnan Dél-Amerikából toboroztak ők, körülbelül ugyanannyi katona van, idegen légiós, úgymond, az ukrán front vonalon, az ukrán felül, Ukrajna felül, mint Oroszország felül. És így tovább. Tehát világos, hogy itt azok, akik nem bírnak magukkal, illetve így mondaná a régi ember, a régi székely, nem bírnak helytülni, de igazából démonok által vannak erre úgymond rávéve és sugalva nekik, hogy csinálják ezt, mert ez ilyen élvezetes, és akkor elővik az egyik lábukat, egyik kezüket, egyik szemüket, egyik fülüket, és akkor azt szenvednek, és ezek megszívják az energiájukat. Na most akkor nagyon kérdezzük meg, hogy finomabb szinteken, nagyon finomabb szinteken, mert nem biztos, hogy mindenkinek, tehát Griffász is azt mondja, hogy ugye az emberiségnek 70-80%-ában van ilyen démon. Bennem biztos volt, én tudom, sem emlékszem rá. Nem szólalt meg, és nem volt semmi hangja neki, semmi, hanem az én, hogy mondjam, irracionális, meg mit tudom én, túlfűtött szerelmi, szexuális, meg mit tudom én, milyen vágyaim és ambicím, biztos, hogy ott volt valami. Nem mindig én voltam az, aki döntött és határozott, de határozottan végeztem velük, annélkül tudtam volna róluk, tehát határozottan, nagyon-nagyon keményen, úgymond, lebeszéltem magam már a második házasságom előtt, az első házasságom vége felé, akkor nagyon azt mondtam, hogy ettől kezdve Szilárd nagyon józannak ellen, és sőt a vállópert, és még visszahoztam egy évre, hogy családom, a feleség megint elment, stb. Nagyon-nagyon ébernek kell lenni, és józannak, de sajnos azt, amit szintén de erről már többször beszéltem, megsejtettem, hogy alkoholt nem kell fogyasztani, azt mégis néha nem megkívántam, hogy alkalmam volt, akkor nem utasítottam el. Tehát nem hirdettem meg magamról azt, amit most már 3,5 éve meghirdettem, egyértelműen kérem, én abstinens vagyok, és kezi csókolom, mi van? Attól ugyanolyan ember vagyok, sőt, szerintem, és a magam részére legalábbis, és ez a fontos, de és az Isten részére sokkal megbízhatóbb vagyok. Ugye, és remélem, hogy a horoszkóp rendelők részére is megbízható vagyok, tehát az én világomban már káprázatnak és kábulatnak és azért bizonytalanságnak ilyen szempontból nincs helye. Na, de hányan ébrednek fel így? Hát és nekem is milyen hosszas volt, amíg ide jutottam. Igaz, hogy ha tudtam volna, hogy vannak ezek a démonok, akkor már sokkal hamarabb már. 20 évvel ezelőtt már vége lett volna, úgymond a tévegéseimnek, mint hogy az egyik jó ismerősömnek a valomásának a címe, ezt a címet adta, hogy a tévegéseim vége. Na most aztán megírta ezt, és elküldte nekem, de egyáltalán nem lett véget. Sőt, utána még jobban kezdett tévejegni. Tehát a démonok még jobban rákapcsoltak. És hiába, hogy ott van a józan eszed valahol, és a spirituális igényességed, és az elvárásod, mert ott van, és befolyásuk alatt vagy, és ez az ismerősöm is csak annyi szamárságot csinált, hogy Isten őriz. Még fel is volt háborodva, még az Istenre is néha, máskor meg a... Itt tudom én, élettársára, kikre, mikre, sorsra, és aztán végül sikerül szétbontani a családját, és aztán végül még egy családot, és aztán végül még elmegyógyintézetbe is került meg minden, úgyhogy így, és mind a démonok, és mostanában sikerült valahogy bejuttatnom neki az információt, hogy vigyázz, mert ekkor és ekkor a paráznaság démonai hajtottak, meg máskor meg ez, meg az is, kezdte elfogadni. De lassan és nehezen. Na, ugye, hogy én is nehezen fogadtam el, de mondom, ahogy megtudtam viszont a démonokat, akkor már ahogy komolyan vettem, mert az elején nem vettem komolyan, mondta nekem az asztrológus társam, barátnőm, hogy figyelj, mert
egyikünk se vette tulajdonképpen. Én voltam az első, aki komolyan vettem Marikának ezeket a jelzéseit, és utána aztán az én jelzéseimre és magyarázatomra és magyarázgatomra, mert kezdtem metafizikailag is meg tudni magyarázni a létezésük okát, és hogy hogy jönnek létre egyáltalán. Engem az érdekelt legelőször, hogy miből, milyen anyagból, úgymond, amilyen nem létező anyagból, és miképpen működhetnek, stb. Mert még furcsa volt, hogy majd, hogy nem emberi módon viselkednek, és nem viselkednek, hanem magyaráznak, és mondanak, és beszélnek, és érvelnek, és indokolnak, de valahogy gyengék azért. Na, és akkor ez a barát, ez a régi ismerős nőm, azt leírta, hogy ő csak azáltal, hogy horoszkópot készítettem neki, és akkor az alapján, hogy hol vannak neki a karma pontjai, a nehézségei, elkezdte ő ezeket a, mert látta, hogy én nem foglalkozom vele, elkezdte ezeket a démonjait úgymond leleplezgetni, és tőlük szépen megszabadulni, és leírja, hogy milyen nehéz volt, de hogy sikerült neki. És hogy milyen, úgymond, hogy mondjam, milyen szabályokat kellett saját magára erőltetni valósággal, milyen szabályokat, milyen előírásokat kellett, úgymond, magával elfogadtatni ahhoz, hogy ne adjon ezeknek semmi táput, hogyha lehet. Hogy ne maradjanak, már menjenek ki belőle. És hogy sikerült neki. Tehát, na most itt feltevődik az, hogyha mindez lehetséges, akkor hol van a szeretet törvénye, ugye, amiről beszéltünk, a nagy isteni szeretet. Hogy engedje mindezt meg? Nem? Feltevődik fel az a kérdés, hol az isteni világosság? Hát van. Attól még van. Mindaz, amit mondanak a kereszténységben, és a keresztény mai szabad keresztény, vagy hogy mondjam, Amerikából indul, de most már van egy szingapúri nagyszerű előadó is. Tessék megnézni, csak 10 évvel fiatalabb, mint én, 60 éves, és úgy néz ki, mint egy 20-valahány éves ember. Tehát a szellem, mivel hogy ő már 14-15 éves korában találkozott ezekkel a szellemi információkkal, de voltak éppen én azt mondom neki, de igazából ő azt mondja, hogy a Bibliával és a Szentírással, és onnan vette ki az úgymond isteni üzeneteit, hogy Isten szólt hozzá. Kérem szépen, nagyon jó dolgokat mond, de nagyon szokatlanokat. Tehát, de persze a démonokról nem beszél, csak néha úgy említi őket. A lényeg az, hogy nem lehet, tehát szerintem asztrológiát gyakorolni, aki asztrológiát akar gyakorolni, és a szeretetről is beszél, ugye, meg kell, hogy beszélnie, hiszen az ott van, mint a Vénusznál, mint a Holdnál, természetesen anyai szeretet, meg ott van a Neptunusznál a legintenzívebb isteni szeretet, és a Plutónál, ami szeretet és világosság, ugye, akkor azt kell tudnia, hogy itt szó nincs ellentmondásról. Tehát attól, hogy léteznek démonok, attól még az isteni szeretet, ami kiáramlik, és ami teremti, és ami létrehozza az egész világot. És tehát azt kell megérteni, hogy ez egy objektív valóság. Bocsánat, ezt le kell vegyem, pedig egyáltalán nincs itt fűtés, és mégis melegen van. Nem tudom, mit csinálok a nyáron. A csíkszeredai lehet vissza kell kötőzni kertébe, mert nem írom ezt a meleget. Na, nem is Erdélyben, nem Csíkszeredában. De nem úgy, ahogy voltam régebben a város közepében, mert ott is nagyon meleg van, hanem valahol a szélén, valahol a Hargita lábánál. Sőt, talán a túloldalon még jobb, mert ott fúj a szél, tehát ott a Szent Keresztbánya, vagyis Szent Egyházas falu részén, Szertesznél, vagy fenne, vagy lenne, mit tudom én. A lényeg az, hogy hagyjuk ezt az én kóborlásaimat az életbe, tehát, illetve kóborlási vágyaimat, mert most már azok is feljöttek, hogy egy ilyen család szétoszlott. Tehát a lényeg itt az, hogy mondom, a kérdés az, hogy van a szeretettel. Tehát a szeretet az áramlik, tehát az ártatlan. Komolyan mondom, az isteni szeretet az ártatlan.
az megy és áramlik és teremt, és a világosság szintén, a világosságban nincs erőszakoskodás, a világosság maga a zavartalanság, ugye, a világosság, a világos programozás, és a szeretet adja hozzá az energiát, és ott vannak a teremtési létformák, amik időtlen idők óta határtalanságban voltak és lesznek, amiket az asztrológia megtestesít, az asztrológia konstelláció megtestesítenek, és ezen az állattövbe is jelenlevő, úgymond, géniuszok szerinti létformák alakulnak, létrejönnek. Értjük? És ebből lesznek ezek a démonok, amelyek, tudjuk már, még egyszer nem tudom elmondani, illetve nem akarom, mert nincs is időm rá, de nincs is kedvem hozzá, hogy hogyan jönnek létre a teremtés közben néhány a lét, a megnyilvánult egyetemes létezés alapjánál álló ősidea, hogyan hibásodik meg teremtés közben. Na most ezen meghibásodott ősideák, amelyek nem nagyon sokak, hogy az aztán tényleg vészes legyen az egész teremtésre nézve, de elég számottevőek. Mit tudom én, lehetne így megsatszolni, hogy mit tudom én, a teremtés ősideáknak a 15%-a ilyen hibás ősideákból van, ugye? És ezek szintén a teremtési ősminták szerint, amelyek kos, bika, stb. Szimbólumok alatt érthetők, értendők, szépen fogják magukat, és nem fogják magukat, hanem öntudatlan és önkéntelenül ők létrejönnek. Értjük? Ezek a teremtési ősminták, csak hogy éppen, mivel hogy mind hibás ősideából vannak, ezért nem ölthetnek testet, mert Isten őriz, hogy mi lenne itt, nem? Mennyi nyomorult, fél lábú, fél karú, fél szemű, fél fülű, ember, meg lények, stb. Tehát itt kellett egy világos, tiszta, szimmetrikusan, tehát a szimmetria törvénye szerint, ugye, tökéletesen rendezett állatok és emberek és növények kellett, hogy létrejöjjenek. De ezek vannak, és nem tudnak fizikai testet, fizikailag nem jelennek meg. Itt időnként azért kikibújik egy-egy belőlük, ugye, egy-egy torszülött megjelenik, nem csak embereknél, hanem növényekben is, állatokban is, mit tudom, kétfejű bornyúról tudunk meg ilyenekről, ugye, tehát, és, de az nagyon kicsi hányados, tehát törvény van arról, ugye, hogy szimmetrikus, és, hogy mondjam, funkcionálisan jól működő lényekre van szükség itt a Földön, pontosan a karmaoldás céljából, de ezek vannak, és ezeknek nem adatik energia. Nem adatik energia, hogy működtessék a világ egyetemet, Isten őriz. Tehát ezek, amik ott, én azt hittem, hogy ott olyan ilyen csillagpor formájában, de nem fizikai csillagpor, hanem ott szétszórtan valahol ezek az ősideák vannak az egyetemes létezésben, minden dimenzióban külön-külön. Nem kiderült, hogy az alsó dimenziókban vannak csak, vagyis a természet alatti dimenziókban, az alsó asztrálban, alsó éteri világban, alsó mentál dimenzióban, alsó idevilágban, stb. Egészen a mély sötét központig, ugye, ott valahol a körnek az alján, ahol az asztrogramban is van egy ilyen kör, azért mondtam, felfedeztem, hogy a négyes ház milyen veszélyes, négyes ház csúcsa, na most, amikor valami oda kerül, akkor azt jelenik, hogy a pokolnak a legmélyéből jön az az ide, vagy az a karma éppenséges, azért olyan nehéz vele elbánni, hogy szintén az egyik ismerősömnek a tök pozitív plutója van ottan is, és évekig nem tudtuk, hogy mi a baj, az Isten igazsághoz neki gőze nem volt. Ugye? Na, és mind igazságtalanságokat csinált, holott benne volt a tiszta egyébként törekvés, a világos ész, minden, hogy ő jól akarja csinálni. Olvasott spirituális irodalmat, mindenféle irodalmat, bőveltséget összeszedett innen, onnan, megfigyelt, kikísérletezett, elment valaki, ez aki tanítsa, stb. És még horoszkópot is rendelt nálam is, és a végén kiderült, hogy nem megy. Nem megy neki semmiképpen, nem megy. Hát ezért nem ment. Tehát a legfontosabb kérdésekben, tehát a legmagasabb rendű kérdésekben ott nem látott tisztán, ott zavarosan is
fordítottan látott, hibásan látott. Na, mert tehát, na most persze, hogy olyankor van ilyen Istennel szembeni démon is. Ezek lesznek aztán a sátánisták. Hát ez az emberke nem lett sátánista, de közel állt ahhoz, hogy szidja Istent és lenézze azért. Le is nézte, hogy milyen otromba világot hozott létre. Na, vigyázzunk, mert a démonok bennünk keltik ezt a, hogy mondjam, ezt a hibás nézetet, amikor ilyen determinációink vannak, és elmondom, hogy nem csak a Plutón, hanem Skorpió karmával is, biztos erős és nagyon kemény Skorpió karmával rendelkező személyek, szintén ők mindenen rendben van, és minden helyesen van, csak annyira aljas módon és sötét módon törvénytelen dolgokat csinálnak, mint az egyik, más honnan jött a tudomásomra, hogy az egyik, mit tudom én, honnan jött férfi, ide jött Magyarországra, ide letelepedett, három vagy négy ilyen kedves kicsi, nagyon ott, ahonnan jöttek, nagyon jól nevelt leányás, ez az emberke, aki barátja volt ennek a másiknak, az ismerősömnek, szépen mind elcsalta, mind a három vagy négy, nem tudom hány, vagy négy lányát, mind elcsalta, kérem, egyszer a legnagyobbikat, mind eltérítette őket az életútjukról, szépen oda behálózta magának a háremjébe, aztán a nagy valahogy, akin keresztül becsalta a másik hármat. Elment onnan a legkisebbe, és a másik kettő ott maradt, és hogy mondjam, egyik, tehát ezek jó tanuló és jó nevelt, és komolyan ilyen kispolgárian nevelt, ilyen népi hagyományok szerinti kispolgárian nevelt, ezért leányok voltak. Munkát szerették, azt arra befogta őket, arra kellett nekik, mert ilyen olyan vállalkozása is van, és ott ahelyett, hogy egyetemre mentek volna, ezt akartam mondani, mert nagyon jó tanuló gyermekek voltak, mind ott ülnek és csinálják neki a vállalkozást, a legnagyobbat kivéve, aki valahogy megszabadult a kis üzéből, háremből, és Budapesten él, vitte magával a legkisebbiket is, akinek a gyámságát valahogy megszerezte. De nagyon rafinált módon ennek az emberkének a segítségével, aki itt Magyarországon, ugye kiismerte magát, mert gyermekvédelemnél dolgozott, meg mit tudom én, hogy hol, ahol pszichológiát is tanult, látos, még börtönben is volt, ügyesen mindent szépen rafináltan elrendezett. Na, ez biztos, hogy ő is ilyen démonnak a hatása alatt cselekszik. Hát miért? Én ezekkel nem is találom, ilyet nem is tudtam. Erdélyben, Csíkszeredában ilyenről szó nem volt, vagy ott a Székelyföldön, hogy legalábbis az én ismerősi körömben vagy. De asztrológusi ismerettségi körömben se volt ilyen, hogy egyik férfi elcsalja az állítólagos, tehát annak a férfinak a lányait, aki neki a barátja volt valamikor, és éppen, hogy kurvákat nem csinál belőlük, ugye ügyesen ott a működtet. De a rabszolga munkára az fogja, a másik meg elcsalja a másiknak a feleségét, de úgy, hogy ő sincs elválva, és akkor közben... És ezeket még ráadásul a liberális, úgymond, magyarországi, biztos, hogy nyugaton még durvábban így van, családvédelmi és mindenféle, és gyámhatóság és mindenféle hivatalok és hivatalnok nők főként, ezt, hogy mondjam, favorizálják és rendben van, és hozzák meg a döntéseket, hogy ez így megműködhet, és aki megcsalta, ez egyik férj, aki elcsábította a másik férnek a feleségét, az nem vált el, de nem számít, oda mehetett lakni az illető elcsábított nő, feleség, meg minden, aztán közben azok elváltak, a pasas úgyse vált el. És így megy ez itt Magyarországon, hát most már gondolom Romániában is megy azóta, nem tudom, de én nem találkoztam ezekkel, hogy tehát mit akartak ezzel mondani, hogy démonikus lett itt ez az egész világ, tehát itt nincs erkölcs, itt nincs szabály, itt hiába vannak meg a törvények, mert a törvényeket pont úgy kiátszodják, mint annak idején a rabok, hogy mindenféle ügyvédi cselekkel, trükkökkel a magyar államtól nem tudom milyen milliós tételekben pénzeket csaltak ki, hogy az ők börtöni körülményeik nem elég jók, nem eléggé megfelelőek, stb. Hogy még veszített a magyar állam ilyen pereket ezekkel az emberekkel szemben, és ezt meg lehetett csinálni, és így meg lehet csinálni ezekkel a...
Hogy azt mondják, hogy gyermekvédelmi törvény, hát kérem, hol vannak megvédve a gyermekek az ilyen dolgoktól? És itt a nők vihetik magukkal a gyermekeket, ahova akarják, hurcolják magukkal, itt is elment abba a családba, ahol ráadásul a pasasnak a felesége ugyanolyan mentális betegségektől szenvedett, mint ez a nő, aki elcsábult, és hogy elment, ki tudja miért, mert ő, neki nem tetszett, ő liberális, ugye, az élet ezzel a férfival. Na, tehát nagyon, nagyon érdekesek itt a játszmák, és itt a démonok még inkább, és akkor szenvednek az emberek. Szenvednek. Mindenki szenved. Azok a gyermekek is, akiket ez a tróger elcsábított, és akiknek teljesen az álmaik szertefoszlottak, hogy most milyen nagy liberális helyre és helyzetbe viszi, mert az apátok nem enged ide, az apátok nem enged oda, nézzétek meg, gyertek, nálam plazma tévé van, lehet rajta nézni pornót, itt minden szép és jó, megyünk a városokba, ide-oda, még Covid alatt is, nem számít. Na, ez az igazi élet, és akkor most a végén a négy gyermekből egy sem ment egyetemre, kérem. Pedig mind jó tanuló volt az egész. Illetve három, mert még a kicsike még csak azután fog érettségizni. Kíváncsiak vagyunk itt, hogy na most arra lesz-e meg. Mert azt mondja a pasas, hogy nincs pénz. Közben állandóan urizál a pénzével, hogy vitte ide-oda, vitte mindenfelé őket, ilyen strandokra, ilyen élményfürdőkre, stb. Szállodába altatta őket, stb. De egyetemre már nincs pénz. Na, ez van, és ez történik, és erre készüljünk fel, és legalábbis, akik, hogy mondjam, spirituális úton vannak, vigyázzanak, hogy nehogy ők is, vagy a gyermekeik ilyen démonoknak a nézzék jól meg a karmájukat, a befolyás alá kerüljenek, mert nagyon sok helyzetet tudok most már, sajnos, eljött a, úgymond az ideje ennek is. Most már értem, hogy miért nem érzik jól magukat Magyarországon. Tehát én nem értettem, hogy amikor ilyen jól támogatja a Fidesz és a kereszténydemokrata párt a családokat, stb., hogy mi bajuk van ezeknek a magyaroknak? Miért nem tetszik nekik itt? Miért akarnak elmenni? Hát most már tudom. Kérem szépen, ahol az intézményekben nem lehet megbízni, és ahol az intézmények és a bíróságokon ezeknek a tróger, huncu, travasz özéknek, és akkor meg van engedve. Hát az egyik bírónő megmondta ennek a férfinak, akit elszedték a lányait, hogy neki jogában van, hogy olyan tanút hallgasson ki, akit akar, és a férfinek a tanút nem is hallgatta ki azért, mert azok még abból az országból valók voltak, ahonnan ők jöttek. És még online, tehát hiába van meg a technika, hiába van meg, tehát Covid ideje milyen jól működött, ugye, és minden bíróság fel van ebben szerelkezve, a romániaiak is, ugye, ő nem, még online úton sem akarta kihallgatni az illető, mert neki ez meg van engedve. És akkor kész, ennyi. Ő jónak látja, és akkor úgy is kezelik a helyzeteket. Tehát itt nem lesz rendesen soha szabályozva egészséges módon, még akkor is, hogyha ezt állítják Orbán Viktorék, hogy Magyarországon még nincs az a rémséges összebiztosság, meg liberalizmus minden nyugaton, de ez csak duma. Valójában ők nem tudják ellenőrizni és irányítani ezt. Tehát az intézményrendszer úgy, ahogy nyugaton, tehát a kommunizmusból, vagy mit tudja, Romániában, szépen átment liberalizmusba, és készen van. Nem történt meg az a polgári, hazafias, és mit tudom én, úgymond rendszabályozás, amit próbáltak azok, az a túl nagy engedményeket tettek a liberális lobbynak, vagy hogy hívjam, ahhoz, hogy tudják ellenőrizni, és a nagy, szép eszmék meg vannak hirdetve, és akkor a gyakorlatban arról én nem beszélek, és nem is érdekel, hogy gazdaságilag, hogy mi van, hogy Orbán Viktornak a veje, vagy kicsoda, vagy micsoda, vagy lülű, vagy kicsoda, hogy van a nyugpénz. Ne, ez a legkevesebb, tessék elhívni, nem itt van a baj. A baj ott van, hogy a magyar ember nem érzi a törvény biztonságát. Nem érzi azt, hogy tényleg az intézmények azt csinálják, amiért ott vannak. És az intézményeknek a hivatalnokai azt végzik, amire teljesen felületes, tehát
gyakorlati tényeket, őket abszolút nem érdeklik, úgy döntenek és úgy határoznak, hogy nekik könnyebb és kényelmesebb legyen. És általában már mondtam ezt már régebb, hogy a kellemetlennek tűnő apákat, azokat ki kell venni, és akkor aztán mehet az egész tovább. Nincs semmi baj, és minél több munkát kell csinálni, mint az orvosok, hogy azért mind erőszakolják a mesterséges szülést, illetve a nem szülést, tehát a császármetszést, meg az ilyeneket, hogy azokra sokkal több pénzt kapnak az államtól. Itt is talán van ilyesmi, hogy minél nagyobb a munka, minél több ügycsomókat és ügyeket intéznek, és van felfelé kimutatva, hogy milyen sok munka van, annál jobb nekik, tehát ők még gerjesztik a problémát pontosan úgy, mint az orvosok a betegeket, a fehér maffiába ismerjük, ugye? Na, tehát itt úgyis az van, és itt nem tudjuk a világot sem, ezeket a folyamatokat úgyse tudjuk megállítani, csak legalább magunkkal legyünk tisztában, és hogy legalább az legyen tiszta, hogy ki az, aki meditál. Van egy ilyen misztikus kérdés, hogy mit tudom én, hogy ki az Isten, vagy mi az Isten, és akkor válasz, hogy ki kérdezi, vagy ki az, aki kérdezi. Tehát itt is, hogy legalább én meditáljak, nem? Tehát az ember saját magával legyen tisztában, illetve az isteni mi voltával, és ne a démoni részei, vagy ne a karmája meditáljon, mert akkor Isten őriz, mert azok megvalósulnak, ugye? Úgyhogy ezzel a kis vicces, de úgyis komoly hasonlattal búcsúzom, maradjunk világosságban. Mondom, attól világosság még megvan, és rajtad múlik, hogy a démonaitól milyen gyorsan szabadulsz meg, és arról nem is beszéltem, hogy azok elmennek, de többször mondtam már, elmennek, amikor még a pedofilia is elmegy, ha nem adsz neki enni. Értjük? Tehát, hogyha nem éled át azokat az élményeket, amelyeken keresztül téged leszívnak, akkor elmennek. Nem kell itt nagy hókusz-pókusz, mint mondtam, nagy elüldözések és elküldések. Egyszerűen ne csináld azt, amit a horoszkóban jól látható, hogy az neked karma, azt ne csináljad, illetve csináld annak az ellenkezőjét. Ha halakarmád van, akkor igyekezz éber lenni, és hagyd az érzelmi összevisszaságot, és hagyd, amikor az a probléma, hogy ez nem egy karma egy emberben, nem öt fajta karma van, és akkor ugye például egy ilyen halakarma, igen, érzelgőségi, fantáziálási karma, ugye, például a mentális karmával, vagy éppenségben az önérzeti, a kettő azért nagyon közel van egymáshoz, önérzeti karmával párosul, ugye, akkor természetesen, hogy nem vagyok hajlandó lemondani az érzelmi összevisszaságomról és az összevissza kavarásomról mentális és spirituális szinten, mert azt mondja nekem, azt sugallja a legfőbb, a központi, mondhatnunk úgy is, hogy az agyalapirmirigyemre vagy a koronacsakrámra rátelepedett démon, azt sugallja, hogy nincs semmi baj. Értjük? Hogy te ügyes vagy, te vagy a világ, nézd meg, legügyesebb és legszebb és legokosabb embere, és te mindent jól csinálsz. Nehéz ügy, de meg lehet csinálni, hogyha az ember jól odafigyel, mint ahogy ez a kedves, úgy hívják, hogy nem mondom el, hogy hívják, tehát más nevet adtam neki azért, de ott van, hogy figyelte meg magát is, hogy nem csináltam, de nagyon-nagyon szigorúan önmagával szemben nem csinálta azokat a karmikus tetteket, vagy hogy mondjam, késztetéseket, ösztönösöket, amiket én szépen feltártam neki annak ellenére, hogy gőzöm nem volt még a démonokról sem, nem az, hogy benne vannak, és azt nem csinálta, és elmentek, ott hagyták. Jó? Minden jót, maradjunk világosságban és szeretetben, mert azt se szeretik a démonok, onnan aztán pucolnak, ahol világosság van, derű van, és főleg táplálkozásban is, tehát, hogy nem eszünk húst, mert a hús az egyértelmű, hogy az negatív energia. Az kell a démonoknak. Ugye? Hát megölték az állatot, amit megeszünk. Na, elég volt. Sziasztok!